sírtunk és röhögtünk, és végre elkészült a nagy mű. Ami lássuk be, nem volt egyszerű. A jelenetek muszák voltak, de szép lassan kialakultak. Úgyhogy kerítsünk is végre rá a sor. Nem hiába csináltuk ezt a műsort. Kezdődjék hát a show, nézzétek, kacagjatok és élvezzétek! Már megint. Szavas Óti, én vagyok a győző. Képzeld, nem fogok hátrasolni egy hét múlva. Végre elveszem Blahat. Anyadjára győző, ötödjeire. De hagyd testvérem, ne tréfálkozzál már. Azért hívtalak, hogy vigyázzál a gyűrűre, esküvői napjaig. De aztán el ne add nekem őket. Hát egy testvér, ha ilyennek ismersz. Ki lesz a bőr? És ki lesz a tanú? Béla, eltökéltes erre a munkára. Nem iszik, nem hazudik, nem csal, nem lop. A tanú pedig Józsi és Mari lesz. De aztán ne jöjjél nekem. Hát persze testvér, olyan lazít csapunk, hogy csak na. Majd hónap megyek hozzá. Na csalj! Szép ügyes, okos! Nagyon szép ügyes! Jöjjön, hogy ezt is összetől! Megérkeztünk a templomhoz. Elnézést, azért nem kutyájuk. Mert éppen bevizett az autó. A busi hajó! Gyere ide azonnal! Nagyon sajnáljuk, fogadj el! Ennyi elég lesz? Jó? Szívesen! De gyere be, esküdjünk meg végre! Mindenki álljon fel! Megjött Beja! Hajam! Hely, de jó ruhát van, Bea! Én is láttam egyet a piacon. 8000-ért eludtam végig, azt leakadtam 10 000-re, de van otthon egy másik, azt odaadtam volna elkérni. De Zsuzsi azt meg a nagyanyát hordta. Az igaz, kicsit kopott, meg szétszakadt, de hát ránk volt. Drága barátaim, kedvesen vegyültek. Azért, Mikor eszünk már? Csipte gyere, volna! Bácsi, bácsi, hol a végcé? de kislány, szüleid most esküdnek. De jön a kaki! Nincsike! Írjál magad, mondom! Szóval, azért gyűltünk össze, Hogy együnk? Buzsoljon most már ne! Kiket mérjem azt eldet? Hát tessék, próbáljátok ki ezt nálunk, hatom be a repülő protottag ultra maxi pluszú szártyát. na szóval, mostanásznék megszólni. Egyetértenek az esküvővel, feleljenek igennel. Igen. Na gyere, mamám, adj egy cuppanóst! Nézd!